Hello! 2025-öt írunk, és ilyenkor érdemes ránézni, hogy hogyan készülnek a cégek az évre. Mire fókuszálnak leginkább ahhoz, hogy sikeresek legyenek. Könnyű dolgom van, mert elkészült egy felmérés 165 cégvezetővel, akik elmondták, hogy ők mitől tartanak, hogyan készülnek, mit gondolnak a legfontosabb dolognak, mit gondolnak a legszűkebb keresztmetszetnek. Ezt a felmérést amúgy a Bizalmi Kör készítette, én is annak a tagja vagyok, és részt is vettem a felmérésben. Azt, hogy hogyan látják a gazdaság alakulását, azt kell mondanom, hogy 35%-a kedvezőtlenül. Azt gondolja, hogy rosszabb lesz ez az év, mint az előző év volt. De 35% semleges. Azt mondja, se rosszabb, se jobb nem lesz, ugyanazt várja. És csak 25% mondja azt, hogy ő kedvezően tekint a 25 évbe, ő úgy gondolja, hogy ebben az évben fejlődés lesz, és ő is részese lesz ennek a fejlődésnek. Ugye azért, ha összeadjuk a kettőt, akkor 70% az, aki semmilyen fejlődést, vagy akár rosszabb kilátásokat vár a 25-től. Ez nem túl jó jel. A legnagyobb kihívásokat a munkaerőben, a munkaerő hiányban, illetve a munkabérek alakulásában látják, és amire én nem számítottam, hogy még mindig ennyire fontosnak tartják, ez az inflációtól való félelem. Ugye ez azért van, mert azért az utóbbi években már persze hozzászokunk lassan, de igenis nagyon emelkedtek az árak, a szolgáltatási árak, a termékárak, az energiahordozók árai, és ezek valahogy beépültek a termékek árába, a szolgáltatások árába. De az már látszik, hogy a piac nem igazán tolerálja tovább az áremelkedéseket. És akkor ebben a pillanatban ezt az inflációs nyomást, ezt ki kell valahogy gazdálkodni. Nem biztos, hogy ezt áremeléssel fogják tudni kezelni. A vállalatok 50-55%-a kismértékű növekedést azért természetesen tervez. Vagy abban, hogy a termékeit fejleszti, vagy abban, hogy valamilyen informatikai beruházást csinál. Vannak olyanok, akik munkatársakat, munkaerőt akarnak felvenni, és abban akarnak bővíteni, viszont a 30% egyáltalán semmilyen változtatás, semmilyen növekedés nem tervez, ugyanazzal az erőforrással, ugyanazzal a struktúrával vág neki a 25-nek, és úgy gondolja, végig is fogja tudni csinálni. Ha megnézzük a félelmeket, a szűk keresztmetszeteket, akkor ugye a bérek alakulása az, ami a vállalatvezetőknek, gazdasági vezetőknek jelenleg az egyik legnagyobb fejfájást okozza. Ugye arról már beszéltem, hogy az infláció miatt a munkabér növekedési elvárás, ez a nyomás, ez folyamatosan jelen van a piacon. Ugye ez nagyon jelen volt 22 után, de itt van, most is van a munkavállalónak egy olyan elvárása, hogy szeretné a fizetését reálértéken tartani. Igen, de ehhez már nem lehet egyszerűen csak árat emelni, ehhez már hatékonyságot kell növelni, ehhez már belső fejlesztéseket kell csinálni. Mit jelent? Azt jelenti, hogy hajlandóak a cégvezetők bért emelni, az 50-55% azt mondta, hogy igen, hajlandó bért emelni, de mindegyik elmondja, hogy ezt csak akkor tudja megcsinálni, ha valóban hatékonyabban, gazdaságosabban tudnak működni. Nem tudja már azzal megcsinálni, hogy egyszerűen odaadja, mert nem kifinanszírozható. Az egyik lehetséges fejlesztési irány a digitalizáció. Olyan új applikációk, olyan megoldások bevezetése a cégbe, amivel lehet növelni a belső hatékonyságot a kommunikációban, az adatáramlásban, kevesebbszer kelljen kézbe venni, ugyanazt kevesebbszer kelljen ledokumentálni, ugyanazt az információba jobban meg lehessen bízni, illetve természetesen kifelé kommunikáció, hogyan tudom úgy mutatni magamat, hogyan tudom a marketingbe ezt beépíteni, hogyan tudom a láthatóságomba beépíteni, akár a weboldalomba beépíteni, hogy az jobban kommunikáljon, gyorsabban kommunikáljon, jobban érjen el hatást. Itt azt is elképzelik a cégvezetők, hogy akár a digitalizációval ki tudnak váltani munkaerőt. A másik ugye a belső folyamatok javítása. Ezt nevezhetnénk szervezetfejlesztésnek, de a cégvezetők optimalizálnak. Ők azt a szót használják elsősorban, hogy a belső folyamatok optimalizálása, azaz jobban meghatározzuk, hogy kitől mit várunk, jobban meghatározzuk azt, hogy ki milyen poszton van ott, mit várunk el tőle. Egyes területek hogyan működnek együtt. Ebben látnak nagyon komoly fejlődési lehetőséget, illetve már említettem, a marketing és márkaépítés. Ez is prioritást kap az idén, mert azt látják, hogy jobban kell látszani, nagyon nagy a zaj, és mivel a gazdaság ebben a pillanatban nem növekedő pályán van, mondhatjuk azt is, hogy ugyanazt a bevételt
nagyobb konkurencia nyomás mellett tudjuk csak elérni, hiszen a piac felvevő képessége nem nő, vagy legalábbis ebben a pillanatban még nem tűnik úgy, hogy nagyon gyorsan beindulna egy robbanásszerű keresletnövekedés lenne. Ha azt nézzük, hogy hogyan tudják a cégvezetők, mit képzelnek, hogyan tudják a versenyképességüket növelni, 33% azt mondta, hogy új termékek bevezetésével, nem sok, 1, 2, 3 új termék bevezetésével. Én a saját ügyfeleimnél ugyanezt látom, hogy abban tudnak fejlődni, vagy ott látnak kitörési pontot, hogy ha új piacokat akarnak megszerezni, akkor arra az új piacra újra hangolt terméket kell adni, szolgáltatást. Akár kitalálni olyan bevezető szolgáltatásokat, olyan csali termékeket, mondjam így, amivel meg tudják szerezni az új piacokat. Ugye most ebben a pillanatban még egyszer nem piac növekedésről beszélgetünk, tehát ugyanazt a tortát kell valahogy úgy elosztani, hogy nekem több jusson belőle. Ha az új piacok megszerzéséről beszélünk, akkor ugye ez rögtön az értékesítőkre is egy feladatot hárít, nem csak a marketingre, nem csak a termékfejlesztésre, nekik is valahogy be kell tudni jutni, be kell törni erre az új piacra, nekik is eszközöket kell adnunk. Tehát a termékfejlesztés automatikusan össze kell, hogy kapcsolódjon azzal, hogy kitaláljuk, hogy és ezt hogyan tálaljuk, hogyan tesszük kívánatossá, milyen marketingeszközöket használunk, milyen terjesztési módszert használunk, hogyan készítjük fel az értékesítőket rá, hogyan határozunk meg pontosan a piacot, hogy a piacnak melyik részére, melyik célcsoportot akarjuk megcélozni. A digitalizációról is beszéltem, ugye ők a digitalizációtól kifejezetten azt várják az értékesítésben is, illetve a termékfejlesztésben is, hogy támaszkodnak a mesterséges intelligenciára, ezáltal gyorsabban meg tudják tenni a termékfejlesztést, ezáltal még egyszer ki tudnak váltani munkafolyamatokat, lépéseket, amit a mesterséges intelligenciával meg lehet csinálni, illetve olyan applikációk fejlesztésével, amivel a munkatársak hatékonyabban tudnak dolgozni, gyorsabban megcsinálja, szebben megcsinálja, kívánatosabb, jobban kontrollált. Ugye nagyon sokszor az a problémánk, hogy el is indítjuk a kommunikációt, akár a marketing is, de hogyan tudjuk begyűjteni az adatokat, a visszajelzést, azt hogyan értékeljük ki, hogy tudunk belőle gyorsan következtetéseket levonni. Mekkora emberi kapacitás kell rá, hogyan lehet ezt úgy kiváltani, hogy ez aránylag gyorsan működjön, erre a mesterséges intelligencia kifejezetten alkalmas, és hát látjuk, hogy olyan robbanásszerűen fejlődik, hogy ami tavaly még lehetetlennek tűnt, az idén már természetes. Az értékesítés területén a tudatosságra kell helyezni a hangsúlyt. A cégvezetők azt látják, hogy az értékesítők sokszor a könnyebb ellenállást választják. Mit jelent az? Azt jelenti, hogy a régi partnerekhez járnak, ott ugye sokkal kisebb a kockázat, azt jelenti, hogy úgy próbálják megnyerni a konkurencia harcot, hogy nagyobb árengedményeket adnak, mint a konkurencia, de tudjuk, hogy ez elporlasztja az eredményünket. Gyakorlatilag dolgozunk, de meg kell kérdezni, hogy miért is. Többet dolgozunk, többet szolgáltatunk, de nem több az ebből adódó eredmény. Tehát meg kell fogni az árengedményeket, és olyan árpolitikát kell kialakítani, olyan értékesítési technikákat kell elsajátítani az értékesítőknek, zárási technikát, kifogáskezelést, amivel tudják kezelni, hogy az árat érvényesítsék. Azt az árat érvényesítsék, amiben már benne van az a fedezet, amire szüksége van a cégnek ahhoz, hogy gazdálkodjon, kigazdálkodja a magasabb béreket, képes legyen fejleszteni, beruházni. Akár digitális fejlesztésre, amiről az előbb beszéltem, akár termékfejlesztésre. És hát nem szabad elfeledkezni a teljes szervezetről sem, tehát a munkatársak hatékonyságának a fejlesztéséről. Ugye folyamatosan e körül jár ez az egész gondolkodás, hogy a hatékonyságot kell fejleszteni. Na de, az értékesítésről beszéltünk, a digitalizációról beszéltünk, termékfejlesztésről beszéltünk, precízebb piac meghatározásról, célcsoportok kijelöléséről, célpiacok kijelöléséről beszéltünk. De a munkatársak hatékonysága, ha nem csak az értékesítőkre fókuszálunk, hanem kompletten a teljes szervezetre, az ugyanúgy kérdés. 55% azt mondta, hogy szerinte óriási tartalékok vannak abban, hogy a munkatársak teljesítményét még növeljék. Mennyi munkaidőt dolgoznak ki a 8 órából? Hogyan működnek együtt? Ugyanazt a feladatot hányszor kell kézbe fogni ahhoz, hogy végre elkészüljön? Hogyan tudnak úgy kommunikálni egymással, hogy ne egymás mellett kommunikáljanak el, hanem valóban az átadott információ azonnal használható legyen a másiknak, ne félinformációkat adjanak, és ne hiányos információkat adjanak. Hogy lehet azt elérni, hogy a munkatársak csapatban, szervezetben gondolkodjanak, és egy kicsit előre gondolkodva úgy végezze a munkáját, hogy a következő is tudja végezni a munkáját. És persze az is egy jó kérdés, hogy és a Comline hogy fogja a 25-ös évet
sikeressé tenni. Az is egy nagy kérdés, a Comline hogy tud hozzájárulni, hogy a partnerei sikeresek legyenek? És miért jó ez a felmérés? Miért jó, hogy ezt látjuk? Mert éreztük. Szerintem mindenki érzi, miközben ezt hallgattak, bólogatott. Igen, tényleg igaz. Tényleg van egy ilyen nyomás, tényleg van egy ilyen kockázat, valóban így néz ki most jelenleg a piacunk. Tényleg kell tenni valamit, tényleg nem érdemes egy helyben állni, nem érdemes ugyanazt csinálni és jobbat elvárni. Igen, ez nekünk is ugyanolyan kihívás, és a legszebb az egészben, hogy amikor én is olvastam maga a felmérésnek az összegzését, akkor elmosolyodtam, mert nekünk is benne van ebben az évben a termékfejlesztés, mi is fejlesztjük a digitális kapacitásunkat, készségünket, mi is azt gondoljuk, hogy ahhoz, hogy a csapat sikeres legyen és jól fizetett legyen, ahhoz az kell, hogy mindenki tudja a dolgát, és valóban azt csináljuk, ami azt az eredményt hozza, amit elvárt. És ugye mit szolgáltatunk, mi nektek szolgáltatunk. Ezért természetesen abba kell nekünk is az energiát fektetni, hogy a szolgáltatásunk minden alkalommal hozza azt az eredményt, amivel megegyeztünk. Ha a teljes szervezetnek a hatékonyságát kell növelni, akkor azt hozza, hogyan értsenek szót, hogy ne legyenek belső konfliktusok, ne legyenek belső intrikák, valóban tényleg tudja mindenki, mi a dolga, és az összehangoltan legyen, de ha az értékesítésről beszélünk, akkor pedig arról, hogy hogyan szedjük össze az összes muníciót, és hogyan tesszük azt használhatóvá az értékesítő számára, hogyan lesz az neki készség, hogy valóban tudja, hogy az a dolog annyit ér, az a termék, az a szolgáltatás annyit ér, és ne az legyen a kérdés, hogy adjam el, mennyi árkedvezményt adjak, hogy az enyémet vegyék meg, hanem hogyan különböztessem meg magamat. Hogyan tudom a másikkal, a vásárlóval láttatni, megértetni azt, hogy ezzel a termékkel ezt és ezt a problémáját, igényét tudja megoldani, ergo az annyit ér. És jobban jár az enyémmel, mert nem többet fizet érte, hanem több eredménye lesz belőle, ergo bőven megéri. Na, ezen dolgozunk mi is, és hát bízom benne, hogy lesz alkalmunk, amikor ezt aztán mindenki megtapasztalja, te is, aki ezt nézed, illetve mindenki meg tudja tapasztalni, mert mindig is ez volt a célunk, és most is ez a célunk, tegyük sikeressé a cégeket, hiszen ez a Comline sikere. Na, bízom benne, adtam egy-két gondolatot, bízom benne, elgondolkodtattalak. Ha így van, írj vissza, reagálj, és válaszolunk.